Gazdagabban szerintem. Átült az Anal Intruder, engedjetek! Hozzatok bozótvágót! Látjátok? Csak tudom felsorolni. Pikot vágjál már! Tudtam a cerkámat két szőr között, ne csapkodjatok! Hallod, nézzek! Ez mi az? Nézd már vissza! Gosztikám, mondj ide! Hozzad már! Én még tudok adni. Nem kell. Nem vedd ki az orrát. Várjál, ne gyújtsuk meg! Jó lesz. Arad rendszeres véradó! Akkor mutasd a segget. Még a seggemet tudod felelni. Ez a maci mindent lát. Ez lesz a leg... Mit meg nem teszünk az életéért? Az András életéért? És őkért tampont. Az orra is vágod? Persze. Igen. Biztonság. Na szerintem, hol az ember? Ott van. Ott van a palack editőre. Jó. Ez tiszta, nem? Igen. Akkor innen. Műtéti. Kértek. Nyalja le a borotvár. Gyere, ide, nincs hirtelen mozdulás. Jézus. Óvatos, szerintem kap. Jó. Magánál van? Mennyi volt a nyomás? Meg így legyen jó. Oké, így jó. Megy, ha ne menjél le. Jövök. Lehet, hogy valami nem tökéletes az altatással, szerintem adjuk nekik is. Nem lesz baj. Leég a műtőasztalon a betegnek a hasa. Arra! András, nem lesz baj. Szerintem kicsit nyugtassátok meg a beteget. Nyugtass meg a beteget. Nem lesz baj. Nem tudom megnyugtatni, nem vagyok jó orvos. Vita adjál. Vita. Nem hiszem. Hallod? Szerintem nem olyan szar. Ajajajajajaj. Na, filcet. Én nem azt nézem. Az operatőr legalább egyedül ő lásson, jó? Mi az a szíve? Sok. Nagyobbat! Beleesett a sebbe a lámpa. Jó, ez egy Peti, ez mi? Innen látom, de nem lesz baj. Jó, Ugye, hogy kellett volna innod rendesen? Üssétek fejbe. Nem lesz baj, András, nem lesz baj. Az anesztes elment, hány! Hallod? És már meleg. Törlés. Köszönöm. Én francia vagyok. Lő! Tényleg azt mondtam, Petya, hogy neki van fejlámpája. Egy csorda. Jól van. Igen. Ne segíts. Otthon. Nem rázd Na, ezt húzza már le innen, ezt a cuccot. Aztán tegye emlékbe. Ja? Ez túl közel van, ez király. Nem segédanyaggal megint elment az anesztes. Az nem rossz. Lehet, hogy nem kell Most megfizettük a pótvéradó. villanyszámlát, vagy most megint majd adóságban vagyunk. Egy vér nem lesz, áram De lesz. szerintem pont Ennek a vérnek ez ki van számolva. A vérvétel 20-30 milliliter ez kell. pont annyi, Az- amennyi abból még kell. szerintem Nem. jó. De itt ez egy kibaszott segéd. Mi a doktor úr? Várjál, benyúlok! Árulják el, hogyan tudják, hol kell metszeni. Le a pakasztó. Ne beszéltes. Ne beszéltes. Hol az orr? Itt a betegre, Imike. Föntről a felé. Az alapmódszer az a legjobb, mert mennék már a Krimóba a gecibe. Volt, amikor ez mellé ment. Csak egyszer. Az Isti. A sárkányfő. Fiteri. Nem fogod tudni a végén. De átváltozunk. De hogy van nálam Két polütő. De az ember elkezd. Steril Ez légy. a steril műtőbe egy lény. Steril légy. Nem érsz? Ajaj, kiszakadt a... A kesztyűje! Alvagnia kell a vérnek. Össze van nézelve, nehogy tényleg napon. Itt van egy kis hiányosság, de ez majd összefor szerintem. Lehet, hogy elveszítsük, bazd meg! Gyorsan!
Egy defibrillátor, gyorsan hozzá! Gyorsan! Hozzad! 1, 2, szét! Még egyszer, nem lélegzik! Nem működik. Nem lélegzik! Három! Csak felébred! Várjál, itt kell rángatózni, itt. 1, 2. Szedjétek fel. András, ébresztő. Ébresztő. Nincs baj. Nincs baj. Nincs Halló? Halló? Halló. Hola? Tessék. Több pénz a betegre. Akarom mondani. Tessék. Ja nem, ez a legjobb. Bonjour. Ne mozduljon meg, hogy kitépi, aztán megint kezdődik ez a... Egy hét múlva varadszedés.